Na, mi az örök probléma az okostelefonokkal kapcsolatban? Mindenkinek az üzemidő. És éppen ezért szeretnék nektek mutatni 9 trükköt, amivel meg lehet növelni egy picit az üzemidőt, és 2 mítoszt is romboljunk le, olyan trükk, amiről azt gondolják az emberek, hogy meg lehet növelni vele az üzemidőt, de igazából nem lehet. Úgyhogy összesen 11 ilyen témánk lesz a következőkben. Miután ugye minden telefonon máshogy néznek ki ezek a dolgok, ezért 3 különböző rendszert hoztam. Van itt egy Samsung, ami One UI van egy Redmi Note 15 Pro, amin ugye HyperOS 2 van, és van még egy Pixel 10, amin viszont hát ugye stock Android van, és ezeken szeretném bemutatni ezeket az eléréseket, meg menüpontokat, illetve annyit még elmondanék, hogy ezúttal magyarul fogjátok látni a kijelzőt, mert hogy tényleg annyira eltér az angol terminológia és a magyartól, meg különböző telefonoknál is, hogy nem akartam ezzel variálni, tehát jöjjön akkor összesen 11 ilyen trükk, illetve vélelmezés a tekintetben, hogy mitől lesz jobb az üzemidőd, és előre bocsájtom, hogyha mindegyiket használod, akkor akár 30-40%-kal is kitolhatod a működési idejét a telefonnak töltő nélkül. Vágjunk bele! Minden telefonon a legnagyobb fogyasztó a kijelző, és ezt sokféle módon lehet egy kicsit megoldani. Az egyik, ami elég fontos, az a képfrissítési időnek, illetve frekvenciának a változtatása, mert hogy most már a modern telefonokban nem 60 Hz-en mennek, hanem 90, 120, 144 vagy 165 Hz-en, ezt pedig mindenféle másképp tudod beállítani. Mutatom először HyperOS-ben. Itt, hogyha bemész a beállításokba, akkor azon belül lesz egy ilyen, hogy kijelző és fényerő, és ezen belül pedig, hogyha kicsit legörgetsz, akkor fogsz egy ilyet találni, hogy frissítési frekvencia, amiből a Xiaomik általában kétfélét adnak meg, van az alapértelmezett, ami az ajánlott, ez azt jelenti, hogy automatikusan állítja a frekvenciát, azt szerint, hogy éppen mit használsz, illetve van az egyéni, ahol viszont te tudod állítani, hogy mennyi legyen, telefontól függ, hogy mennyi variációd van, de a 60 Hz ugye az a legalacsonyabb frissítés, ami még ugye a szemnek nem annyira bántó, és nyilván ezzel sokat tudsz spórolni, hogyha arra állítod. Stock Androidon belépsz a beállításokba, azon belül pedig megjelenítés és érintés lesz a te menüpontod, azt jól legördíted, és a legalján van egy ilyen, hogy Smooth Display, ez magyarul is, meg angolul is ugyanaz, és hogy ezt bekapcsolod, akkor ugye automatikusan a telefon 120 Hz-re növeli ebben az esetben a Pixel 10 esetében a dolgot, ha meg kikapcsolod, akkor viszont spórolsz az üzemidővel. Na mit tud a One UI? One UI-nál is a beállításokon belül vagy, meg kell találnod a kijelzőt, és azon belül pedig van egy olyan simább mozgás, és ezt ugye adaptívra lehet állítani, vagy normálra. Ha normál, akkor ugye 60 Hz-re visszaveszi a kijelzőnek a képfrissítését, ha viszont adaptív, akkor alkalmazkodik ahhoz, amit éppen használsz a telefonon, tehát ezek azok a pontok a 3 készüléken, ahol ezeket be lehet állítani. Ha már a kijelzőről beszélünk, akkor ugye nem csak az a lényeg, hogy milyen gyorsan frissül rajta a tartalom, hanem az is fontos, hogy mennyi ideig van bekapcsolt állapotban, mert hogy ugye nagyon sokan szeretik, hogyha a telefonjuk még sokáig világít, miután letették az asztalra, miközben ez elég sokat vesz le az üzemidőből, ezzel is lehet egy 10-12%-ot nyerni. Nem nagyon lesz meglepetés, kezdjük megint a HyperOS-szel, itt ismét a kijelző és fényerő menüpontba mész be, és azon belül pedig a képernyőzárat választod, és a képernyőzárnál van egy ilyen alvó üzemmód, amit itt tudod állítani, hogy mennyi ideig maradjon égve a kijelző, miután már nem használod a telefont. Én azt mondanám, hogy a 30 másodperc az általában minden napokban elég szokott lenni. A Pixelen, vagyis a stock Androidon nagyon hasonló a történet, megjelenítés és érintés a menüpontunk ismét, és itt is az van, hogy a képernyő időkorlátja menüpontot találod meg, ahol ugye szintén lehet állítani, és itt is van 30 másodperces lehetőség. Még a Samsungon, ugye a One UI-on belül szintén a beállításokkal fogsz szórakozni, ott megint visszamész a kijelzőbe, és a kijelzőn belül fogsz egy olyat találni, hogy a képernyő időkorlátja, és itt is ugye lehet állítani több fázisban, hogy mennyi ideig maradjon működőképes a kijelző. Én azt mondom, hogy itt is a 30 másodpercet érdemes választani. A következő pontunk a 4G, 5G, ugye, hogy milyen hálózaton van a telefonod. Alapvetően az van, hogy a 4G az egy jóval elterjedtebb hálózat világszerte, mint az 5G, és ha olyan helyen tartózkodsz, ahol az 5G csak foltokban van, vagy nem túl erős a vétel, és a telefonod mindenképpen az 5G-hez ragaszkodik, akkor az bizony több energiát fog fogyasztani. Ezt azért nagyon hasonló módon lehet megcsinálni az összes telefonnál, szóval nem biztos, hogy érdemes mutatnom az összeset. A lényeg az, hogy amikor
meg szeretnéd ezt változtatni, akkor például mutatok egy stock Androidot, itt hogyha belemész a hálózat és internet menüpontba, azon belül a SIM kártyába, és ott kiválasztod a saját SIM-edet, akkor be tudod azt állítani, hogy az előnyben részesített hálózattípus mi legyen. Itt ugye 5G van beállítva, de visszaveheted 4G-re is, és hát lássuk be, hogy 4G-vel is gyakorlatilag majdnem ugyanolyan gyors lesz minden mobilhálózaton, mint 5G-vel, hiszen a legtöbb országban még ugye non-standalone 5G hálózatok vannak, vagyis egy kicsit olyan, mint a 4G-t meg az 5G-t kevernéd, tehát az, hogy 5G-s rádió használatot biztosítanak a telefonok, az még a legtöbb országban, így Magyarországon sem biztosít nagyobb adatsebességet vagy gyorsabb válaszidőt. Szóval egyelőre, ami még a lefedettség és a hálózatnak a típusa ezen a szinten van, spórolhatsz egy kis energiát akkor, hogyha visszarakod 4G-re. Spórolhatsz egy olyan 3-5%-nyi energiát akkor, hogyha a közeli eszközök keresését kikapcsolod. Ez Samsungon a legegyszerűbb talán. Itt a One UI-nál bemész a kapcsolatokba, a kapcsolatokon belül az egyéb kapcsolatbeállításokba, és itt a közeli eszközök keresését érdemes kikapcsolnod, és ha már itt vagy, akkor a nyomtatási szolgáltatásokat is érdemes kikapcsolnod, ha egyébként ezt úgysem használod. A stock Androidon szintén a csatlakoztatott eszközökbe kell bemenjél, és itt ennek a legalján, ahol a listád van, hogy milyen eszközeid vannak, van egy kapcsolati beállítások, ezen belül pedig ugye egyrészt ki tudod itt is kapcsolni a nyomtatást, másrészt pedig ugye a Quick Share-t is ki lehet kapcsolni, mert ha ide bemész, akkor itt be tudod állítani, hogy látható legyél más eszközök számára. Ha ez ki van kapcsolva, akkor ugye a telefon nem sugározza a saját információit kifelé a nagyvilágba, hanem csak akkor lesz látható Quick Share adatcsere esetén, hogyha ezt visszakapcsolod. És a Xiaomi-nál is nagyon hasonló a dolog, a további csatlakoztatási lehetőségnél lehet ezt beállítani. Itt is ugye van nyomtatási megoldás, amit érdemes kikapcsolni, és itt is van Quick Share, ahol pedig szintén be tudod azt állítani, hogy látható legyél a közeli eszközök számára vagy sem. Ha kikapcsolod, akkor nem leszel látható, viszont spórolsz némi energiát. Talán nem is gondolnád, hogy van némi fogyasztása annak is, hogy a telefonod pici rezgetésekkel jelzi vissza azt, amikor te mondjuk gépelsz rajta, mert hogy ugye minden ilyen rezgetésnél gyakorlatilag fel kell pörgetni a vibramotort, és ez bizony fogyaszt valamennyi energiát, szóval hát attól függően, hogy mennyire aktívan használod ezt a funkciót, 2-5%-nyi energiát tudsz megspórolni, és nagyon hasonló módon lehet beállítani a 3 különböző platformon. Ugye kezdjük a Xiaomi-val, hogyha ezt szeretnéd kikapcsolni, akkor a hangok és rezgések menüpontba kell bemenjél, és a hangok és rezgés menüpontok belül pedig a haptikus visszajelzéseket kell kikapcsoljad. Ha ezt ugye kikapcsolod, akkor nem fog visszarezegni minden egyes képernyő érintés során a készülék, és nem kapcsolgatja ki be a vibramotort. Ugyanez a metódus van a stock Androidon, hogyha itt is a hang és rezgésbe mész bele, és itt így körülbelül a kijelző közepe táján meg fogod találni a rezgés és haptikus visszajelzések menüpontot, ahol ezt kibe tudod kapcsolgatni, és ezzel ugye stock Androidon is tudsz spórolni energiát. A Samsungnál pedig szintén a beállításokon belül a hangok és rezgés menüpontba kell belépjél. A rendszer rezgése a menüpontot nézed meg, és akkor ugye itt minden egyes ilyen rezgő megoldást külön kibe tudsz kapcsolgatni, és még ugye a rezgés elégségét is tudod állítani. Ha ezeket kikapcsolod, akkor spórolhatsz némi akkumulátoridőt. Az előttem heverő mindhárom telefon OLED kijelzős, és az OLED kijelzőkről közismert, vagy hát nem tudom mennyire közismert, de most már én itt közismertetem, hogy sötét kijelzővel kevesebbet fogyasztanak, és ugye szerintem azt tudjátok, minden telefonnál lehet állítani, hogy milyen legyen a kijelzőnek a színvilága. A kijelzős fényerőbe mész bele ugye HyperOS-en, és ha átkapcsolsz sötét módra, akkor ugye megváltozik a dolog. Nagyon hasonló módon működik ez a stock Androidnál, ami azt jelenti, hogy a megjelenítés és érintésbe mész bele, és itt be tudod kapcsolni a sötét témát, illetve nagyon hasonló működik a Samsungnál is, belemész abba, hogy kijelző, és itt is át tudod kapcsolni sötétre. De most ez nyilván akkor spórol neked a legtöbbet, hogyha általában olyan képernyőket nézel, ahol ugye sok a sötét benne, hogyha sötét módot használsz. Ha bekapcsolod a sötét módot, de mondjuk a böngésződet hagyod világos módon, és sokat böngészel, akkor nem nagyon sokat fog ez számítani, de hogyha mondjuk a menürendszerbe bóklászol naphosszat, akkor viszont igen. Talán nem lesz meglepetés, hogy mi mindig a kijelzőt próbáljuk egy kicsit tweakelni annak érdekében, hogy nyerjünk az akkumulátoridőn. Ami elég sokat fogyaszt egy telefonon, az Always On Display.
Ez hát készüléktől függ, de ez 8-12%-nyi energiát is lezabál az akkumulátorból egy töltési ciklusban, vagyis érdemes az Always On Display-t paraméterezgetni egy kicsit. A Samsung One UI-nál a beállításokon belül a zárolt képernyő és AOD menüpontba érdemes belépni, és ugye itt van egy Always On Display gombocskánk. Ezt ugye kapásból ki és be tudod kapcsolgatni, illetve tud egy picit állítgatni azon, hogy milyen időszakban működjön. Én azt gondolom, hogy ha te egyébként szereted azt, hogy van Always On Display-ed, de szeretnél mégis energiát spórolni, akkor hát mondjuk éjszakára ne legyen rajta az Always On Display, mert annak semmi értelme nincsen, úgyse nézegeted, tehát legalább akkor kapcsolt ki, de egyébként, hogyha teljesen kikapcsolod, azzal spórolhatsz némi energiát. Stock Androidon is megvan a menüpont, itt a beállításokon belül a megjelenítés és érintés menüpontba kell belépjél, és azon belül pedig találsz egyet, hogy mindig bekapcsolt kijelző. Erre, hogyha rányomsz, akkor hát túl sok variációd nincsen Stock Droidon, ki meg be tudod kapcsolgatni. Nyilván, hogyha egy másik gyártói felület van rajta, akkor lehet, hogy olyan finomabban is lehet paraméterezni, mint ahogy az mondjuk a Samsungon látszik. A Xiaomi-nál, a HyperOS 2-nél a beállításokon belül a testre szabás menüpont mögött fog ez a funkció meghúzódni. Itt ugye mindenféle egyebek mellett az Always On Display funkciónak is van egy külön almenüpontja. Ugye ezt be lehet kapcsolni, meg ki lehet kapcsolni, és itt hát ebben az esetben ugye ez egy olcsóbb Xiaomi készülék, itt maximum 10 másodpercig látszik az Always On kijelzés, ami hát önmagában azt jelenti, hogy relatív energiatakarékos, de ugye drágább modelleknél ez ugye örökké is látszódhat, azt lehet, hogy érdemes egy kicsit állítgatni annak érdekébe, hogy kevesebbet fogyasszon ez a funkció. Amivel még egész sokat lehet spórolni, 3-4-5%-ot is adott esetben, hogy a Wi-Fi és a Bluetooth szkennelés kikapcsolod a helymeghatározási szolgáltatások alatt. Ez ugye normál esetben azt tenni lehetővé, hogy a telefon egy picivel pontosabban tudja lokalizálni a saját helyzetét akkor, hogyha nem lát mobilhálózatot, illetve nem lát műholdakat, de ezt relatív ritkán fogod ténylegesen használni, főleg azoknak szól, akik nagyon sokat akarnak navigálni beltéri környezetben, ez pedig ugye nem annyira gyakori. Ugye HyperOS-en kezdjük, tartózkodási hely a beállításokon belül, ezen belül helyszolgáltatások, és itt ugye a Wi-Fi keresés, meg a Bluetooth alapú keresés, hogyha kikapcsolod, azzal spórolhatsz energiát. A Pixelen, vagyis a Stock Androidon szintén a tartózkodási hely a beállításokon belül, azon belül helyszolgáltatások, és itt is van Wi-Fi keresés és Bluetooth alapú keresés, mind a kettőt érdemes kikapcsolni. Ha pedig Samsungod van, akkor a beállításokon belül csak simán hely a neve a történetnek, és ezen belül van hely meghatározás almenüpont, és itt pedig a Wi-Fi és a Bluetooth keresést ki lehet kapcsolni. Ami elég sokat zabál minden telefonnál, az a háttérben futó alkalmazásoknak a fogyasztása, és ezeket hát nem könnyű kiszúrni. A Xiaomi-nál erre van egy meglepően jópofa megoldás, hogyha bemész az akkumulátor menüpontba, és itt az akkumulátor ellenőrzésre kattintasz, akkor itt ebben a listában kiírja, hogy mik azok az alkalmazások, amik leginkább merítik az akkumulátort a háttérben. De hogy ne kelljen ezt állandóan kapcsolgatnod, ha bemész maguk közé az alkalmazások közé, és mondjuk kiválasztasz egy olyan alkalmazást, ami sokat fogyaszt, ez ugye mondjuk a Facebook, akkor hogyha bemész ide a Facebook akkumulátoros, illetve a Facebooknak a leírásába, akkor itt is van egy ilyen akkumulátor használat, hogyha erre rámész, akkor pedig hát ugye láthatod, hogy miket lehet csinálni az akkumulátor használat kapcsán. Ugye elengedheted szabadjára az egészet, és akkor nincs korlátozás. Lehet rábízni a rendszerre, és akkor ugye hát az alapján működik, ahogy a Xiaomi azt eldönti, illetve a HyperOS. Lehet olyat kérni, hogy ha nem használod az alkalmazást, akkor 10 perc után zárja be, illetve lehet korlátozni mindenképpen az alkalmazást akkor, hogyha elhagyod azt a képernyőt, amin eddig használtad. Nyilván ez egy picit macerás, mert ugye végig kell menni az összes alkalmazáson, és ezeket külön beállítgatnod, de hát pont ezért van a HyperOS-be az akkumulátor menüponton belül ez az akkumulátor ellenőrzés almenüpont, hogy lássad, hogy mik azok az alkalmazások, amik a leginkább fogyasztják az akkumulátorodat a háttérben. És nyilván azon, hogyha lezárogatod az alkalmazásokat, és ez ugye mindegyik telefonra vonatkozik, és nem hagyod, hogy az akkumulátort fogyasszák, akkor az azzal járhat adott esetben, hogy ugye nem kapsz meg ezektől az alkalmazásoktól értesítéseket, csak akkor, hogyha újra megnyitod az alkalmazást. Tehát ezt mindenkinek a saját elképzelései szerint tudja beállítani. Ha fontos, hogy jöjjenek az értesítések minden olyan alkalmazástól, ami egyébként sokat fogyaszt a háttérben, akkor törődj bele, hogy igen, ezek fognak fogyasztani a háttérben, ellenkező esetben viszont szépen lehet ezeket paraméterezni. Ha ugyanezt a beállítást keresnéd Stock Androidon, akkor az alkalmazásokba kell belépni a beállításokon belül,
És ebben az esetben pedig itt is lesz egy olyan, hogy alkalmazás akku használata. Ha erre rányomsz, akkor ugye kirakja az összes alkalmazásod, ami van. Mondjuk én most kiválasztok itt egyet, és be tudom itt állítani, hogy engedélyezzük, hogy a háttérben fusson vagy nem, ezt ki be lehet kapcsolgatni ebben az esetben, és ezzel tudod kvázi alkalmazásonként beállítani, hogy hogyan nézzen ki az akkumulátor használatuk. Samsungon a beállításokon belül az akkumulátor menüpontba lépsz be, és hogyha beléptél, akkor van egy ilyen rögtön az elején, hogy háttérbeli használat korlátai. Ha rámész, akkor ugye nekem például be van kapcsolva, hogy a nem használt alkalmazásokat altassa a rendszer, és lehet ugye mély alvási alkalmazásokat beállítani. Ugye itt kétféle alkalmazás listád van. Van az alvó alkalmazás, ami ugye a háttérben fut ugyan, de meglehetősen kevés energiát foglal, meg van a mély alvási alkalmazás, ami annyira le van altatva, hogy gyakorlatilag ez azt eredményezi, hogy bizonyos értesítések adott esetben nem jönnek meg. Szóval itt is az van, hogy te magad tudod azt állítani, hogy melyik alkalmazástól mit szeretnél elvárni, és így egy kicsit tudsz nyerni az üzemidőn. Jó, van két kvázi mítosz az akkumulátorfogyasztás kapcsán, amiről sokan azt mondják, hogy számít, de igazából egyrészt most pont egy olyat fogok mutatni, amiről most beszéltünk. Ne lövöges ki az appokat a háttérben futó alkalmazások közül, mert a telefon úgy is kezeli ezeket, tehát alvóba teszi, vagy mély alvóba teszi, csak akkor van értelme kilövögetni bizonyos alkalmazásokat, hogyha ugye azokról tudod, hogy sokat fogyasztanak, akkor is, hogyha háttérben futnak, de ezeket ugye például a Xiaomi meg tudod nézni, de adott esetben egy napi használat kapcsán meg tudod nézni másik telefonon is az akkumulátor használati statisztikákban, melyik alkalmazásod mennyi energiát fogyasztott. Tehát az, hogy állandóan kitörölgeted az alkalmazásokat a háttérből, azzal lehet, hogy memóriát felszabadítasz, de energiát nem spórolsz meg. A másik mitosz az NFC. Csomóan azt gondolják, hogy ha az NFC be van kapcsolva fixen a telefonokba, akkor az nagyon sok energiát fogyaszt, ezért vannak olyan emberek, akik csak mobil fizetés esetén kapcsolják be az NFC-t, és amikor megtörtént a fizetés, akkor kikapcsolják. Hát ez egy gyakorlatilag nullát spórolsz. Az NFC az egy alapvetően egy passzív megoldás, vagyis csak és kizárólag abban az esetben fogyaszt bármekkora energiát is, és akkor is nagyon minimálisat, amikor konkrétan egy másik NFC olvasóhoz kerül, és adatcsere történik. Egyéb esetben hát gyakorlatilag nulla a fogyasztása, szóval ha az NFC-t kikapcsolod, azzal semmit nem spórolsz. Na ez volt a 9+2 trükk, ugye 9, aminek valóban van értelme, 2, ami hát legenda, de igazából nincs értelme. Remélem, hogy tudtam ezzel segíteni, vagy tudtam olyat mondani, ami újdonság. Ugye szerintem, aki logikusan gondolkozik, az pontosan tudja, hogy a kijelző sokat fogyaszt egy telefonba, és ezért a kijelző beállításokkal érdemes a legtöbbet mutatni, de van még egy-két apró trükk, ugye adatkommunikációs fronton főleg, amivel lehet spórolni valamennyi energiát. Nyilván nem kötelező mindegyiket használni. Van, aki azt mondja, hogy ő annyira szeretné az Always On Display-t, hogy nem érdekli, hogy az 8%-ot fogyaszt napi szinten az akkumulátorából, mert sosem kerül olyan helyzetbe, hogy esetleg pont ez számítson. Ugyanakkor viszont azt is hadd mondjam el, hogy amikor elkezd merülni a telefonod, és még tudod, hogy még tök sok időt kéne kibírjon, akkor ugye a legtöbb készülék felkínálja az energiatakarékossági üzemmód beállítását, és akkor használd ki ezt a lehetőséget, állítsd be, és akkor hát tovább fogja húzni, és ha nagyon szükséged van a telefonodra, mert hívást vársz, vagy tudod, hogy telefonálnod kell majd valahová, akkor azzal kicsit még kitolhatod az üzemidőt a vége felé, de hát ugye mindenki szeretne nem eljutni idáig, szóval, hogy ezekkel a trükkökkel egy picit ki lehet tolni az üzemidőt minden androidos telefonon. Nyilván nem könnyű ezt bemutatni videóban, mert hogy ahány platform, ahány kezelőfelület, annyiféleképpen van benne ezek a különböző megoldások, de ugye most mutattam 3-at, a 3 kvázi mondhatjuk leggyakrabban használt platformra. Ha neked más típusú telefonod van, akkor ezek alapján szerintem már megtalálod a hasonló terminológiát, meg a hasonló menüpontokat, és be tudod állítgatni magadnak is ezeket a szolgáltatásokat. Szóval bízom benne, hogy egy picit mindenkinek egy kicsit jobb lesz az üzemideje a telefonjának. Ha nem így van, akkor az már valószínűleg nem annak az oka, hogy nem állítottál be mindent rendesen, hanem inkább az, hogy elfáradt az akkumulátorod. Úgyhogy ezzel zárnám most ezt az anyagot. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet. Ha úgy érzed, hogy hasznos volt, és még nem vagy feliratkozva, akkor nyugodtan nyomd meg itt a körülöttem megjelenő gombokat, és akkor fel leszel iratkozva. Ez egy óriási lehetőség. Lesznek még hasonló ilyen tippek, trükkök, videók itt ezen a csatornán, mert úgy néz ki, hogy ez kifejezetten érdekli a nézőközönséget. Engem is meglepett, hogy mennyire népszerűek lettek ezek a tippek, trükkök, videók itt az utóbbi időben.
Valószínűleg az az oka, hogy a Mobile Arena nézőinek a törzsközönsége alapvetően olyan emberekből tevődik össze, akik a nagyját tudják ezeknek a trükköknek, legyen szó akár felületbeli trükkökről, akár alkalmazásokkal kapcsolatos trükkökről. Minket ugye olyan emberek követnek, akik alapból érdeklődnek a mobil technológia iránt. Viszont a YouTube az egy remek platform arra, hogy olyan emberekhez is eljusson egy-egy videó, akik egyébként nincsenek ilyen mélyen benne ebbe a témába, vagy abszolút nem érdekli őket, viszont mégiscsak vannak olyan zavaró dolgok a telefonjaikban, mint szeretnének segíteni vagy javítani, és hogyha ezekkel a videókkal nekik tudunk segíteni, akkor az tök jó. Szeretnék reflektálni néhány hozzászólásra, ami az elmúlt pár videót érintette. Ugye sokan írjátok, hogy miért angolul vannak a kijelző videók, vagy a kijelzők bemutatva ilyen tippek, trükköknél. Minden ilyen videó 8-9 hangsával készül el, hogy ne csak a magyarországi fogyasztók kapjanak esetleg tanácsokat, hanem hogy a világ minden tájáról el tudják ezeket érni és értelmezni. A másik dolog, hogy azok, akik ezeket mind tudják, azoknak felesleges bekommentelniük, hogy ők ezt mind tudják, és ez egy felesleges videó, mert a megtekintési számok és a visszajelzések alapján jóval többen vannak azok, akik nem ismerték ezeket a trükköket, vagy nem az összeset. Szóval én abba bízom, hogy ezekkel tényleg tudunk segíteni egy picit mindenkinek, aki eltalál ezekre a videókra. Na, ennyit szerettem volna egy lezárásként elmondani. Most egy picit nem lesz videó, mert ugye el kell jussak San Franciscóba a Galaxy Unpacked-re, de utána természetesen az összes San Franciscói és barcelonai eseményt itt feldolgozzuk, úgyhogy ha szeretnétek ezeket látni, és még nem vagytok feliratkozva, akkor hajrá, ha meg már fel vagytok iratkozva, akkor úgy is tudjátok. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!